Mindenki, aki most bekövet, felolvasom a nevüket mindenkinek, aki most bekövet. Katona Eszter, Chanel 6966, Petra Szeremi, Avani, Antimi 67, Erika Balog 12, 18 Pigi 06, Alexandra, Zoltán, Tünde Esztaikó, igyekszem mindenkit olvasni, aki most bekövet TikTokon. Jézusom. Úristen, nagyon sokan írtok, szóval nem tudok mindenkit egyszerre beolvasni. Nem minden, meséljetek valamit. Azért sértegetnek, mert irigyek, szóval érted. Szóval valakit sértegettünk, az azért van, mert irigység. Rá meg irigyek. Egy pár ember sajnos. Még mindig. Nem tehetek róla. Én bírlak, Alexa, én is téged, drágám. Bekövettel, köszönöm. Milyen hosszú a aljad? Hát mikor kiengedem, akkor kb. Eddig ér. Most fel van így izélve. Egy bombanőt láthatunk, ilyen, milyen tust használsz? Hát az a neve, hogy Paris Collection. Nagyon imádom. Jó lehet vele hólyatust. Isten segítsen rajtad. Köszönöm, nem kell segítsen rajtam, Isten, mert azért, mert én ilyen vagyok, azért még én lehetek Isten gyereke, drágám, és mert az is vagyok. Azért, mert én transznemű nő vagyok, azért még nem vagyok se az ördögnek a lánya, se senki el. Szóval azért, mert transz vagyok, nem fogok a pokolba kerülni. Felfogja az alicska, drágám. Remélem felfogja. Köszönöm mindenkinek, drágáim, a követést. 1 millió csók nektek. Honnan van nyakláncot? Ezt csak a kínaiból vettem, miért mindenki tud találni. De Instán hamarosan lesz együttműködésem. Egy céggel, vagy 3-mal, 2-vel. Csak küldjék le a postára a csomagomat. És Instán majd látni fogjátok az együttműködésemet a céggel, ami posztban lesz. 6 napja már nem posztoltam, de majd következőleg megvárom, amíg lehozzák a csomagot, és majd a csomaggal fogok posztolni Instagramon. Hamza.alexa 2 alval, úgy hívnak Instán. De most, aki bekövet engem Instán, azoknak most lájkolni fogom a képeit. Most megyek fel az Instára, és aki most bekövet Instán, lájkolom mindenkinek a képeit. Hamza.alexa 2 alval. Most megyek is fel Instára, belépek. És aki most ott bekövet, azoknak lájkolom a képeit mindenkinek. De csak ma. Hamza.alexa 2 alval. Most léptem be az Instába, és most nézem is a kérelmeket. Kiküldte kérést. 31 kérés. Oké, és akkor lájkolok, drágám. Tessék. Hamza.alexa 2 alval. Aki most bekövet Instagramon, azoknak lájkolom a képeit mindenkinek. Mindenki, aki bekövet Instán, lájkolom a képeit. Hamza.alexa 2 alval. Hamza.alexa 2 alval. Aki most bekövet Instán, azoknak lájkolom a képeit. Mindenki várjon, mert nagyon sok embert fogok lájkolni. Hamza.alexa 2 alval. Ha bekövettél Instán, akkor lájkolni fogom a képeidet az Instáron. Mindenkinek, aki most bekövet Instagramon. Hamza.alexa 2 alval.
Ha nem találsz, akkor keresd meg a TikTok biomba, ott is rá lehet menni az Instámra. Ott is kint van az Instám, ha véletlenül nem találsz. Itt van ő is, őt is lájkoltam. Mindenkit lájkolok, aki most bekövet Instagramon.